1941-ben a történelmi sors két ízben is fegyverbe szólította a magyar nemzetet. Április első harmadában Szimovics szerb tábornok államcsínye, valamint Szeged és Pécs bombázása nyomán megindultak a magyar és német seregek. Honvédségünk lendületes rohammal törte át a szerbek erődvonalát, és napok alatt szerezte vissza a 23 évig rabság alatt szenvedett bácskai, baranyai és muramenti országrészeket. Honvédeinket nem tudták feltartóztatni sem a megerősített határházak, sem a drót és harckocsi akadályok, sem a beton erődök sora. Páncélosaink tűzkeresztsége a győzelmes harcok sorozatává vált. Elszánt utcai harcok után lett Szabadka ismét szabad. A győzelmes tűzkerességen átesett folyamerők a régi tengerészhősök emléke előtt tisztelegtek. Az új hősök méltó utódai a régieknek.